Sziasztok! Most megmutatjuk, milyen Jupiter és Vénusz... egy napja nálunk. Hopp, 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 hopp. Jó reggelt! Hát ez most már... Oh. Jaj, most nagyon cuki. Cuki-cuki, de most már indítsuk meg a napot. Reggeli után pedig annak rendje módja szerint el is jött a WC-zés ideje, és ez itt nem egy űrhajó. Jupi! Ezt nem szabad. Nem. Nézd meg, benne van a szájában. Most, hogy Jupiter végzett a nagy dologgal, egy picit még rámeditál a napra. Ezután pedig jöhet a kötelező reggeli bunyószakkör. Amíg ők gyűrik egymást, addig pedig a Pet Snowy öntisztító cicaalom szépen kitisztítja önmagát. Ajaj, mi történik itt? Hová megy a kakim? Anya! Túltéve magunkat a sokkon, vissza a játszótérre. Hoppá, na meg is van a kakim. Jaj, meg úgy tűnik a tesóm is. Én vagyok a cirkuszídomár. De nem csak a játékot vezérlem, hanem az öntisztító cicaalmot is a Pet Snowy appon keresztül. Ritka pillanatokban azért alukálni is szoktak ezek a kis cicák, ilyenkor a legelképesztőbb helyeken találom meg őket. Anya, zongoráz velem! Délutánra meg is érkezett a rosszaság vonat, most egyébként nagyon kísérletező kedvükben vannak a cicák, mindent is kipróbálnának és mindenre is felmásznának szívük szerint. Következzen hát kérem szépen a délutáni bunyó, na ez most még durvábbnak ígérkezik, mint a délelőtti, utána pedig még egy kis robot-porszívó kergetés, na ez aztán az igazi munka. Meg ne tévedszem titeket ez a két angyali arc. Belém haraptok, kibentek. Végül a cicák is abba hagyták Tomi harabdálását, én pedig még nyugalomba tudtam egy kicsit olvasni elalvás előtt.